Na hát, sziasztok srácok! Itt lesz velem a Lego Peter. Amúgy szerintem téged nem fognak hallani, mert valami baj van, de azt majd meg fogom oldani. És a mai videóban Minecraftozni fogunk. Na akkor menjünk el fát vágni. Gyere! Van ház. Nice. Kösz. Oké. Nekem van fákjám. Várj, kivilágítok. Hoppá. Jaj, de jó, jön egy zombi is. 2 is. Ez a... Ne, mini zombi. Várjál. Jó, meghalt a kis zombi. Jaj, de jó, jön még 2 is. Jó. Hol van? Hol a magasba? Ja, ezt a nagy krátert? Várjál. 1 percet kérek, csak bemegyek. Na. Kell heal. Na fogad. Mi? 3. Jó, inkább gyere aludni. Ne. Jónak is ott van a sírja. Gyorsan menjünk aludni, elégnek a szörnyek, és akkor majd vissza tudjuk szerezni a cuccaidat. Elitrával felrepülök easybe, hallod. Most nem pihenhet, szörnyek vannak a közelben, ezt nem hiszem el. Akkor gyere, hozd az ágyakat. És ide fel, gyere, mert itt lehet aludni. Hát, ja. Gyere, hát már reggel van. Hé, azt az elitrát az izénből vetted ki? Ja, tényleg! Meghalok. Csak gyorsan, mert jön egy zombi! Építs fel, vagy... Én nem tudom. Fogadd el, már nem tudom. Várjál, a kráternél vagy? Jaj, de jó, én ezt a zombit most már megölöm. Várjál, megölöm ezt a zombit. Nagyon idegesít. Nem látlak, hol vagy? Hol? Hol? Hun vagy.
Hol vagy? Merre? Fogadd el a TP-met már? Most fogalmam nincs, hogy te hol vagy. Jó. Mi? Igen. Oks. Na, gyere, vágjunk már fát. Gyere. Tessék. Na. Vágjunk egy kis. Ja. Ja. Ez a videó ennyi lett volna, csá.